Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában, a Millenáris Park Álmok Álmodói kiállításán. Ebben a videóban magyar vonatkozású találmányokról, fejlesztésekről lesz szó, azon belül is az autózás világáról. Most át is adom a szót Máténak, aki a projekt igazgatója. Sziasztok! Szia Bálint! Így van, ez itt az Álmok Álmodói 20 kiállítás. A nevében a 20 mutatja, tükrözi, hogy egy 20 éves születésnap alkalmából született ez a kiállítás, ugyanis a Millenáris Park zászlós hajója volt annak idején 20 évvel ezelőtt az Álmok Álmodói kiállítás. Ezzel a rendezvényen nyitotta meg tulajdonképpen a Millenáris a kapuit a nagy érdemű közönség előtt. 2001 nyarán megnyílt maga a park, tópartokkal, fantasztikus zöld felülettel, a betondzsungel közepén, Bel-Buda szívében, és 2001. december 17-én nyílt meg az Álmok Álmodói kiállítás, és 2002 egyik leglátogatottabb kiállítása volt, több százezren látták az akkori kiállítást. Egy nagy hatású kiállításról van szó, ezért is gondoltuk, hogy a 20. születésnapját a Millenárisnak a legméltóbb módon úgy tudjuk megünnepelni, hogyha újra életre hívjuk ezt a kiállítást. És kifejezetten törekedtünk arra, hogy az elmúlt 20 év innovációs eredményeit is bemutassuk, de azt gondolom, hogy akkor koncentráljunk az autókra, és akkor menjünk át a mobilitáshoz. Ennek a résznek lehetne talán az az alcíme, hogy a posta mint innovátor. Ez egy fajta időutazásnak fogjuk föl, akkor nagyjából a 19. század végén, a 20. század elején járunk, amikor a Magyar Posta is elkezdi bevezetni a motoros járművek által történő kézbesítést, és igyekeznek minél hatékonyabban, minél gyorsabban eljuttatni a küldeményeket, úgyhogy ez hajtja az innováció szekerét úgymond, és újabb fejlesztésekre sarkalja a Magyar Postát is, és így kap felkérést Csonka János, akinek a nevéhez egyébként számos egyéb találmány köthető. Ha csak egyet említenék, az a Bánki Csonka-féle karburátor, de ugye érdemes rákeresni, nagyon sok egyéb lelemény köthető a nevéhez, miközben ő maga egyébként végzettsége szerint nem volt gépészmérnök, de hogyha rákeresünk a neten, akkor azt látjuk, hogy tiszteletbeli gépészmérnök, annyi sok lelemény köthető a nevéhez. Csonka János 1912-ben kapott egy felkérést a Magyar Postától, hogy alkosson meg egy olyan járművet, amivel a csomagokat ki lehet vinni, és itt látható ez a csoda mögöttem. Ez egy kéthengeres, 8-10 lóerős kis jószág, tehát igazából ez még tényleg az autógyártás hajnala, ami a Magyar Posta nevéhez köthető, és Csonka Jánoséhoz. Tehát ahogy Máté már az előbb mondta, ez egy 1912-es modell, nem került sorozatgyártásba, Csonkának volt a saját tervezése. Ez egy 800 köbcentis, kétütemű, 4 hengeres motorral szerelt automobil, ami nagyjából 8 és 10 lóerő leadására volt képes. Az érdekessége például Magyarországon, hogy jobb oldalon volt a kormánya és nem bal oldalon, erre a 30-as években tértünk rá. Itt van például még a küllős kerék, és ha közelről megnézitek, akkor a gumiján még nincsenek barázdák sem, az is még egy 10 évet váratott magára. Elektromos világítás nincs az autón, ez még gázlámpákat kapott, és a sztereotipikus régi autókra jellemző hangkürtöt is megtaláljuk rajta. Ami még talán különleges az autón, hogy a fékkar és a váltó a géptesten kívül helyezkedik el. A gyűjtemény második legidősebb motorral szerelt autója az a Ford T-modell, ami Galamb József nevéhez fűződik. Az autóból 15-20 év alatt több mint 15 millió példányt gyártottak világszerte, sőt, volt olyan pont a világ történetében, amikor az eladott autók globális szinten 3/4 csak T-modell volt. Mi az, amit még érdemes tudni az autóról? Számomra mindig a legérdekesebb az ember a gépek vagy az innováció mögött. Így magáról Galamb Józsefről szerintem érdemes azt tudni, hogy ő makói születésű, egészen elképesztően fiatalon került ki az Egyesült Államokba, 23 évesen, 1905-ben, és gyakorlatilag elhelyezkedett a Ford Motor Company-nál, és 2 év múlva magától Henry Fordtól kapott megbízást a Ford T modell fejlesztésére. Egész pontosan egy olyan megbízást kapott,
hogy egy népautót, egy olcsón előállítható, sorozatgyártásba adható népautót alkosson meg. És ami szerintem még különlegessé teszi ezt a Forte modellt, hogy Galamb József szinte minden egyes alkatrészben személyesen részt vett annak a kifejlesztésében, és maga egyébként a futószalag alapú sorozatgyártás ötlete is az ő fejéből pattant ki. Úgyhogy gyakorlatilag 33 éves korára már a főmérnök volt a Ford Motor Company-nál, egészen elképesztő karriert futott be. Én őt ezt tartom a legérdekesebbnek. Hogyha részletesebben is érdekel a T-modell története, akkor nézzétek meg a Maróti Farm első videóját, ahol részletesen elmondjuk, hogy mi az, amit érdemes tudni erről az autóról. Menjünk is tovább a következőhöz, az ugye egy Standard Superior, vagy micsoda? Így van. Na, szóval a következő autónk, ez a 33-as Standard Superior. Ő egy kétütemű, mindjárt lesek, ő egy kétütemű, kéthengeres, hát városi kisautónak mondanánk ma, 396 köbcentis és egy brutális 12 lóerőt képes leadni. Ami nekem nagyon tetszik rajta, hogy ő még nem lámpaindexes, vagy nincs index búrája, hanem karos indexe van. Ez azt jelentette, hogy ha benne a kapcsolót elfordítottad, akkor innen, ebből a fényes foglalatból egy borostyán sárga színű kiskar kiugrott és villogott. Hogyan köthető ez a magyar autózás történetéhez? Ganz József személyén keresztül, aki egy tragikus alakja egyébként a magyar tudománytörténetnek. Ganz József egész fiatal korától kezdve megszállottan, hogy is mondjam, mint egy forradalmár küzdött a nagy autógyártóknak a nehéz, drága automobiljai ellen, és lázasan kutatta és maga is tervezte azt a jövőt, amiben már ilyen könnyű szerkezetes, áramvonalas, könnyen hozzáférhető, olcsó gépkocsik állnak az emberek rendelkezésére. Volt neki egy újságja, amit eleinte úgy hívtak, hogy Klein Motorsport, aztán ez később Motorkritik névre hallgatott. Itt ebben az újságban egyébként rendszeresen ő maga is publikált, illetve Barényi Béla, akiről majd később még ejtünk szót, aki szintén az egyik legkiemelkedőbb alakja így az autógyártásnak és egyáltalán az autóbiztonságnak. Szóval amitől igazán izgalmas ez a gépkocsi, hogy valójában a Volkswagen Bogárnak az előképe, csak ezt próbálták minden létező módon eltüntetni, ugyanis ugye ez a kocsi 33-as, és igazából, hogy egyáltalán beszélhetünk ilyen történelmi dolgokról, az egy holland újságírónak köszönhető, aki a gépkocsinak a tulajdonosa, ő Paul Schirperord, ő maga is újságírással foglalkozik, és amikor megvette ezt a gépkocsit, egyébként romokban hevert, tehát nyomokban emlékeztetett csak az eredeti gépkocsira, lázasan kutatta az eredeti alkatrészek után, és összerakta ezt a gyönyörű modellt újra eredeti állapotúra, és közben elkezdte kutatni Ganz József életét. És ő tárt föl tulajdonképpen olyan érdekes információkat, miszerint a 30-as évek elején egészen Hitler dolgozószobáig jutott Ganz József ezekkel a tervekkel, és a Führernek is elnyerte a tetszését, aki akkor már egyébként szintén évek óta azon gondolkodott, hogy valamilyen népautó gyártásába kéne kezdeni, és már úgy tűnt, hogy Ganz József tervei alapján ez meg is kezdődik, amikor a fülébe jutott, hogy zsidó származású úriemberről van szó, így aztán nem üzlet lett a vége, hanem a gestapót küldte rá Ganz Józsefre, úgyhogy lefogták, őrizetbe került, a kapcsolatainak köszönhetően szabadult ki, és aztán elmenekült az országból, először Svájcba, aztán Franciaországba, és aztán onnan is továbbállni kényszerült, és végül Ausztráliában halt meg, és méltatlanul elfeledve. És tényleg több évtizedes homályt követően, Paul Schirperord kutatásainak köszönhetően szereztünk ezekről információkat, illetve amit lehet tudni ettől függetlenül, hogy ugye Barényi Béla már a 20-as években Ganz József újságjában publikált olyan terveket, amelyek hajmeresztően hasonlítanak a Volkswagen Bogár terveihez, amit hivatalosan egyébként Porsche-hez kötünk, ugye Porsche tervéhez és 36-os publikáláshoz, de valójában mind Ganz József, mind Barényi évekkel megelőzte ezt a Bogárt. Hát a Bogár kérdése azért még tisztázatlan, mert vannak, akik azt mondják, hogy a csehszlovák Ludvinkának a Tátáit lopta el,
Viszont az is egy tény, hogy Porsche dolgozott a Mercedesnek, illetve akkor még Benznek, és hát a H-szériás kis kategóriás autókra is nagyon hasonlít. Amennyire én tudom egyébként, Barényi pert is nyert, csak ugye Barényi ott követte el a hibát, hogy ő nem szabadalmaztatta a rajzait, és aztán később már nagyon bosszantotta, hogy ekkora sikerre tett szert Porsche, és ugye az egész Volkswagen bogár, úgyhogy jó pár évvel később indított pert, és egyébként úgy tudom, hogy nyert is pert, csak hát ő egy végtelen alázatos és szerény ember volt. Elvileg egy márkára Így van, perelte őket? így van, egy márkára perelte őket, és ezt sikerült is megnyernie. Elképesztő. És ugye itt a következő autónk, bocsánat, hogy bevágtam, neki mi a márkája? Mert őt a Weiss-Manfredék gyártották, én nem tudtam, hogy személyautókkal, illetve az, hogy személyautókkal próbálkoztak, azt tudtam, de hogy tehát nagyobb kategóriás autókról nem. Igazából ő sem személyautó, hanem teherautószerűség, ez egy mentőautó, és szerintem ő Weiss-Manfred, tehát ő a Weiss-Manfred művek gépcsodája. Egy teherautóból átalakított mentőautó vagy betegszállító. Szóval Weiss-Manfred egyébként egy iparmágnes, egy gyáros volt, aki az osztrák-magyar monarchiában indult a karrierje. Eleinte a hadseregnek konzervdobozokat szállítottak, aztán lőszergyártásba is fogtak, aztán gépjárműgyártásba, harci gépjárművek gyártásába, és aztán Corbu János nevéhez köthető ez a gépjármű. 24-ben egyébként kezdték el ennek az autónak a fejlesztését, és aztán a második világháborút követően alakították át mentőautóvá. Az átalakítás azért nem műszakilag annyira nem lehetett megterhelő, mivel ebben az időszakban még a személyautókat is és a haszonjárműveket is alvázas, tehát létraalvázas megoldással, vagy csőalvázas megoldással gyártották. Tehát igazából itt a felépítmény volt az, amit át kellett tervezni, vagy ki kellett cserélni. Ugye ez egy 31-es gyártású gépjármű, ami még érdekes rajta, hogy kora ellenére ez még kurblis indítós, ugye az elején látszik is, hogy hova kell bedugni. 1916 után már létezett önindító, de hát ugye az még csak a drága személyautókon, ugye 16-ban is a Cadillac-ekkel jelent meg. Ugye a formavilágát tekintve hát elég egyszerű, ugye itt a funkció volt a fontos, nem a design, az ablakok is osztottak igazából azért, mert abban az időszakban még nem tudtak nagyobb üvegfelületeket készíteni. Most nagyon magasnak tűnik ez az autó, tehát nagyon, illetve ez a betegszállító, a hasmagassága nagy. Igazából azért ekkora, mert fel van bakolva, hogy óvják a gumikat is. De a következő autó az már a 30-as években született, amikor a légellenállás egy nagyon fontos szerepet töltött be az autók tervezése során. Ugye a 20-as évek második felétől már adtak arra is, hogy az autók jól nézzenek ki. Ugye akkor már voltak prototípusok, amik ugye Harley Earl-höz köthetőek, és ezek már Európában is megjelentek. Itt van ez a Kyklops Tatra, ugye hát Kyklops, mert 3 szeme van, és őt szokták még náci gyilkosként is nevezni, ezt a T-87-es szériát. Miért? Mert amikor a nácik elfoglalták Csehszlovákiát, akkor a magas beosztású náci katonák, politikusok ilyen autókkal jártak. Nem véletlenül, hiszen ezek a maguk korában nagyon erős és nagyon gyors limuzinoknak számítottak, még sportautókhoz képest is, hát légellenállási együtthatója gyakorlatilag nincs is. De most a probléma az volt, hogy ez egy farmotoros, tehát V8-as farmotoros autó, a V8 már alapból ritkaság, farmotoros volt, tehát farnehéz, és hát kicsit túlkormányozták, kisodródtak vele, meg is haltak. Úgyhogy egy idő után betiltották a magas beosztású náci vezetőknek, hogy tátrákat vezessenek, illetve egyáltalán bele is üljenek ezekbe. Mi az, amit még külön érdekes tudni ezekről az autókról? Ugye, hogy is jön maga a magyar lelemény ebbe az egész sztoriba, Járai Pál nevéhez köthető, ez a csodálatos gépkocsi. Járai Pál tulajdonképpen az aerodinamika atya, nagyon érdekes és különleges életutat futott be, az egész család tulajdonképpen, egy kolozsvári származású családról van szó, de Járai Pál szülei már Óbudán házasodnak össze, de aztán nem sokkal később Bécsbe költöznek, maga Járai Pál már Bécsben születik, de aztán Prágában és Németországban is tanul, tehát egy igazi nemzetközi karriert befutott polihisztorról van szó,
és nem is autókkal kezdi egyébként a karrierjét, hanem ő az első világháborúban még léghajókkal foglalkozik, és amiről te is beszéltél, így a légellenállást kutatja, és ez izgatja, hogy tudja a legjobb mutatót elérni, tehát a legkisebb légellenállást elérni, és ezeknek a Zeppelineknek a tervezése során óriási szélcsatornákat épít, ahol ezt lehet kutatni és mérni, és megalkotja tulajdonképpen ezt a tökéletes csepp alakú formát, és aztán ezt ülteti át az autógyártásba, és később egyébként ezt le is védeti, tehát szabadalmaztatja magát ezt az áramvonalas autótestet, formát, és beszélgettünk itt sokat Ganz Józsefről, vele ellentétben ő ilyen értelemben végig az élet napos oldalán marad, ő Svájcban egyébként egy tanácsadó céget alapít, a nagy autógyártók, az Audi, a Bugatti, a Chrysler egymásnak adják a kilincset, és mindenki veszi át és viszi tovább ezt az áramvonalas formatervezést. Szóval Járai Pál igazából, Paul Járai néven természetesen, ilyen értelemben egy nemzetközi figura, és nem véletlen, hogy ez az autócsoda a legértékesebb műtárgy az egész kiállításon. Ennek a Tatra T87-es modellnek az eszmei értéke 350 millió forint. Ugye az autó az, most kimerném jelenteni, hogy jobban néz ki, mint amikor elhagyta a gyártósort. Amit még érdemes elmondani róla, hogy ugye ennek is osztott szélvédője van, de ez egy 3 részre osztott szélvédő, egy kis elefántfül jelleggel a fő szélvédő mellett, még van 2, és ami még érdekes, az a kilincse, hogy gyakorlatilag teljesen belesimul a géptestbe vagy az ajtóba, ugye, hogy még azzal se rontsa a légellenállási együtthatót? Így van, és van egy kis szárnya hátul, majd szép lassan, ahogy beforog az autó, látni fogjuk, ami szintén tereli hátul a légoszlopot, úgyhogy ez is segíti a gyorsabb haladást. Egyébként ő 130 km/h átlagsebességet könnyedén hozott, és ami talán még egy ilyen vicces kis adalék, hogy egy brit sportújságíró írta le az újságban, hogy olyan vezetni egy ilyen Tatra gépkocsit, mint az oroszlánnak mosni a haját. Hát igen, ugye ahogy beszéltük az előbb, ez a saját korában egy nagyon gyors autónak számított, még limuzinok között is. Most pont jól fordul, hogyha megnézitek, akkor azon a zseben vagy fülön megy be a levegő, ami hűti a motort. Ugye V8-as motorja van, ami ebben a korszakban Európában egy jellegzetesség. Ugye van hátul ez egy darab uszonya, ez a T600-as Tatra plánon is megjelent, tehát a faros Tátrákon ez egy ilyen egyedi jellegzetesség volt. Ami nekem nagyon tetszik, az ugye a két oldalon a hátsó lámpák, engem ez ilyen űrkorszakbeli jellegzetességnek tűnik, tehát hogy mint egy ilyen rakéta lenne, vagy valami ilyesmi. Ja, és ugye itt a fogantyú, kulcsot bedugod, és felemeled. És ugye alatta van a V8-as, az mekkora volt? 2768 köbcentis. Elérkeztünk a kiállítás legfiatalabb tagjához, hogyha félbevágott Ikaruszt és az elektromos gokártkocsi Minitét nem számoljuk bele, akkor ez a 47-es Pente 600 a legfiatalabb. Ugye ő a prototípus fázisán nem jutott túl, története az oda vezethető vissza, hogy a háború után 40-es, 50-es években volt egy ilyen jelenség, hogy próbálták rávenni az embereket arra, hogy törpeautókat, meg nagyon egyszerű szerkezetű autókat tervezzenek, és akkor majd ezek közül kiválasztanak párat, és akkor ezeket fogják sorozatba gyártani. Most mi az a törpeautó? Igazából az egy alig pár száz köbcentis, nagyon kis kasznis személyautó, tehát gyakorlatilag alig nagyobb, mint egy fedett motor. Ilyen volt például a csatornának az első videója, az a 63-as Gogomobil Coupé, úgyhogy majd kattintsatok fel oda és nézzétek meg. De viszont térjünk vissza ez a magyar fejlesztéshez, ugye ő egy Pente 600-as, farmotoros, 600 köbcentis, 18 lóerős, és mi az, amit még tudunk róla? Hogy a neve honnan ered, tervezőjének köszönheti, hiszen Pentelényi Jánoshoz köthető. Magyar formatervező, magyar tervező, mérnök, a Weiss Manfred művekben dolgozott Csepelen, és igazából a második világháborúban kezdte el dédelgetni egy saját kis autó tervét, álmát, és aztán a második világháború után 46-ban elő is rukkolt a Pente 500-zal, majd egy évvel később ennek egy kicsit továbbfejlesztett, kényelmesebb, nagyobb verziójával, a Pente 600-zal. Ez a kis csodaszép zöld autó látható előttünk. Sajnos ez az autó nem került aztán tömeggyártásba. Ja, azért megjelenésében elég puritán szegényke, tehát hogy
Kisméretű, kis motorja is van, és hát ugye öngyilkos ajtós, tehát hátrafelé vannak zsanírozva az ajtajai, 2 van neki. Ugye azért öngyilkos ajtó, mert abban az időben azt gondolták, hogy ha menet közben kinyílik, te kinyúlsz érte, akkor ki fogsz esni, fejbe csap és meghalsz, tehát ezért öngyilkos ajtó. Ez 47-ben már egy elavult megoldás volt, plusz, hogyha közelebbről majd megnézzük a székeket, azok is ilyen kivehetőek, tehát nem effektíve valódi autóülések, kb. Annyira, mint mondjuk egy Citroen Kacsánál, vagy a korabeli autóknál, hogy kiveszed, piknikezel, és mész tovább a dolgodra. Ugye farmotoros, tehát neki is van egy ilyen zsebe, mint a Tátrának, ahol bement a levegő, és hát ugye ebből egyértelműen adódik, hogy hátsó kerekeket hajtotta. És most bejöttünk a műhelytitkok részlegébe. Ugye főleg a biztonságról van szó, azon belül is Mercedes, BMW, mert mindenképpen szót kell ejtenünk Barényi Béláról, aki elég sok mindent tett azért, hogy az autók biztonságosabbak legyenek. Ugye ott van például az utascella, és mi volt még? Maguk a töréstesztek, illetve a biztonsági kormánymű, amit itt mi külön be is mutatunk. A Mercedes tisztelgette egyébként úgy Barényi Béla munkássága előtt, egy kiállításon, hogy senki sem tett a Földön annyit a biztonságos autózásért, mint Barényi Béla. Egyébként Barényi elképesztő koponya volt, 2500 találmány köthető a nevéhez, és ezek közül ez csak 2 dolog. Amit itt láthatunk egy törött Mercedes kaszni kapcsán, ezek a töréstesztek, a gyűrődési zóna egyáltalán fogalmának bevezetése, és a másik nagyon komoly lelemény, ez a biztonsági kormánymű, ugye Barényi kormányműve előtt azért gyakorta előfordult, hogy egy nagy ütközés baleset miatt a kormánymű befúródott a vezető testébe, és akár halálos kimenetelű balesetet okozott. Ugye ez a harmonikaszerűen összecsukódó kormánymű ezt már megelőzi, ezt a fajta veszélyt. És ugye itt a Mercedesen kívül még szó esik a BMW-ről is. Igen, és akkor itt inkább már nem is biztonságról, hanem teljesítményről beszélünk, és dr. Anisics Ferenc nevét kell megemlítenünk, aki ennek a csodálatos BMW dízelmotornak az atya, és aki egyébként szakmai körökben a dízelpápa névre hallgat. Ezt a címet Anisics Ferenc ennek a motornak köszönheti. Megszállottan hitt ugyanis abban, hogy képes olyan hatékonyságra egy dízelmotor is, mint annak előtte csak a benzinmotorok, és egyébként Ausztriában egy egész fejlesztő csapatot vezetett Anisics Ferenc, és az egynapos autóversenyen, a Nürburgringi autóversenyen diadalt aratott, és aztán egyébként 2-szer is elnyerte az úgynevezett motoroszkárt a BMW 2 különböző dízelmotorjával. És Anisics Ferencről azt kell tudni, hogy ő ma is élő legenda, 84 éves, szellemileg teljesen friss, és lázasan kutatja a legújabb hajtásmódokat, egyébként a Nemzetközi Hidrogén Platformnak is tagja, és nekem nagy szerencsémre alkalmam volt vele személyesen is találkozni. És ahogy kérdezgettem, hogy mi is volt ebben az igazi nagy hozzáadott érték, miben áll a nagysága tulajdonképpen ennek a dízelmotornak, ő ezt úgy fogalmazta meg, hogy a termodinamika törvényeit adaptálta tulajdonképpen nedves közegre, előtte ezt inkább csak levegős közegben lehetett értelmezni, és addig kutatott, addig számolt, addig kísérletezett, míg képes volt megalkotni ezt a dízelmotort, és aztán egyébként őt azonnal hívták Japánba, az Egyesült Államokba, előhozta, amikor találkoztunk vele, a cikkeket, amik azonnal megjelentek az ő számításainak a publikálása után, tehát egy igazi nemzetközi szenzáció volt, és egyébként óvaintették még a BMW központban is ettől az egész akciótól vagy attrakciótól, féltek attól, hogy egy picit, ha blama lesz a vége, akkor még a benzinmotorok eladására is esetleg rossz fényt vet, vagy hát rossz hatással lesz. És hát aztán azt kell tudni, hogy ez a bizonyos Nürburgringi autóverseny diadalt követően Anisics Ferenc megtízszerezte a BMW dízelmotor eladások számát, úgyhogy ilyen értelemben nem rossz üzlet is, amit ő tető alá hozott, úgyhogy méltán lehetünk büszkék rá Anisics Ferencre, a dízelpápára. Előhozta az Anisics úr a füzeteit, és képzeljétek el, hogy ő azt csinálta, hogy minden egyes kutatását, miközben számolt és törte a fejét, hogy akkor mit, hogy kéne csinálni, 3 nyelven, angolul, németül és oroszul, 3 színnel, kékkel, feketével és pirossal,
Az egyik oldalon gyöngybetűkkel az írásos rész, mindig egy kis üres szakaszt hagyva, hogyha még valami eszébe jut ahhoz az adott kis részhez, akkor oda tudja írni. A túloldalon pedig a műszaki rajzok, a skiccek, a rajzok, és elképesztő rendezetten, rendszerezve, 3 nyelven, több füzetben ezek a számítások, kutatások, amik a dízelmotorhoz kapcsolódnak. Ott a szemünk előtt tényleg egészen elképesztő benyomást tett az emberre, egy igazi lángelme, és 84 évesen is gyakorlatilag száguldanak a gondolatai, és agyal éppen valami fontos, kurrens témán. Ez komoly megszállottság kell, hogy valaki ennyire szeresse, amit csinál. Igen. Ha megkérdeznék egy fiatalt, hogy tud-e nekem olyan nevet említeni, olyan hírességet, akinél az űrkutatás és az elektromobilitás, a villanyautó összekapcsolódik, akkor minden bizonnyal Elon Musk nevét mondaná, aki egy igazi világhíresség, egy celebritás, ki ne ismerné a nevét. Én azt gondolom, hogy Pavlics Ferenc Elon Muskkal vetekszik, Pavlics Ferenc nevéhez is két dolog egyszerre köthető. Az ő nevéhez köthető ugyanis a Hold-autó, egész pontosan 3 holdjárót juttatott fel a Holdra, egy 400 fős csapat irányításával, műszaki igazgatóként történő irányításával nem csak megalkotta a holdjárót, hanem tulajdonképpen az ő fejéből pattant ki eleve az az ötlet, hogy ha már egyszer az ember a Holdra lép, akkor mi lenne, hogyha egy autót is vinne magával. Sokkal könnyebben tudnak mozogni majd, és sokkal könnyebben és több kőzetmintát tudnak gyűjteni. Nem csak a Hold-autó ötlete volt az övé, hanem saját szabadalma is kapcsolódik hozzá, ugyanis a különleges kettős rétegű titánacélból készült kerekek az ő szabadalmán alapszanak, illetve az az ötlet is az övé, hogy minden egyes kerékre egy kis villanymotort szerelt, és ez szolgáltatta a meghajtást, illetve azon is nagyon sokat gondolkodott, nyilván az egész csapattal együtt, hogy hogyan tudják a legpraktikusabban feljuttatni ezt a kis holdkompot a Holdra, úgyhogy ezt össze kellett tudni csomagolni, hajtogatni, hogy minél kisebb helyet foglaljon el, és így feljuttatni a Holdra, úgyhogy igazi világszenzáció köthető Pavlics Ferenc nevéhez, ezért gondoltam, hogy őróla mindenképp érdemes szót ejtenünk. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!